Áprilisban nagyon gyorsan elolvadt a sok hó, aztán pedig jött egy nagy vihar is. De nagyon zúgott, vagy 2 napon át. Ennek meg is lett az eredménye, nézzétek meg, ilyen magas vizet még nem láttam az árokban. Szerintem amióta ide költöztünk, ez volt a legmagasabb szint. Kis hián kiáradt a medréből. Az asszony bement a városba, ő mondta, hogy lent az út végén az egész utat elöntötte a víz. És itt is vagyunk, később én is mentem, és nézzétek meg. Ahol állt a víz, ott az egész út szétcsúszott és tönkrement. Ketté vált és lett egy új árok a régi árok mellett. Nem egyszerű helyzet. Azóta jártak erre az útjavítók, gondolom befoltozták valahogy a lyukat, de ki tudja. Viszont ez a kisebbik helyzet, mert itt csak azt hittem, hogy nálunk kijött a víz és annyi, de nem. Ha már vittem a kamerát, akkor boltba menéskor elmentem a gáthoz is, hogy készítsek egy felvételt. Ki van nyitva és zubog. Dőlt a víz, de már nem annyira durván. Mármint ez körülbelül 1 héttel az áradások után volt. Amikor tetőzött az áradás, akkor máshogy nézett ki. Arról is találtam felvételt, valaki más készítette. Ha összehasonlítjátok, ez láthatóan nagyon máshogy nézett ki. Sokkal jobban jön a víz, zubog, ijesztő. Viszont erre még lehetne mondani, hogy egy kis áradás van az úgy. Ennél jóval nagyobb lett a gond. Tavaly volt a nagy áramszünet, most is volt egy elég kemény áramszünet a jég miatt, de most meg aztán jött az áradás is. Szóval ezek is történtek. Sok helyen kijöntött az egész, állt az utakon, volt, ahol az út alatt kimosta a földet, és az egész út beszakadt. Beomlott teljesen, aszfaltostul. Rengeteg házat is elöntött, sokan homokzsákokkal harcoltak a víz ellen, több-kevesebb sikerrel. De sok helyen nem ért semmit az egész, mert a hirtelen jött víz teljesen elárasztotta a környéket, és víz alá került a házak egy része. Itt van egy rakás kép, nézzétek meg, jó nagy károk lettek belőle. Akinek nem volt erre otthonbiztosítása, az most elég rosszul járt. Nem filléres lesz a renoválás. Elég sokan osztották meg ezeket a képeket és videókat arról, hogy hogy jártak. Voltak ilyen katasztrófa védelmisek is a városban, de sokat nem tudtak tenni. Ahogy néztem a képeket, csak lezártak néhány utcát, és figyelték a helyzetet. De ha a víz nem lett volna még elég, voltak, akik kaptak hozzá bónuszt is. Akik a tó mellett laktak, azoknak jég problémájuk is lett. A vízszint megemelkedett, aztán a jég kijött a tóból, ami úgy nézett ki, mint valami fantasztikus filmben, és elkezdte megrongálni a házakat. Erről is van néhány kép, meg videó is. Elég megdöbbentő, ahogy a jég szinte kisétált a tóból, és megindult a házak felé. És ugye ezzel ellen mit lehet tenni? Egyáltalán semmit. Percenként tonnányi jeget nem tudsz megállítani se kalapáccsal, se mással. Maximum pánikolva nézheted és reménykedhetsz, hogy megáll, vagy elkerüli a házat, hogy nem dózerolja le teljesen. Mi elég jól megúsztuk, magasabb helyen vagyunk, de sokan mások igen rosszul jártak. Nézzetek meg még néhány fotót arról, hogy mi volt itt néhány hete.